Halló, tessék! Tábori motorszerviz, jó napot kívánok! Apró műhely a Templom utcában, ahol kismotorokat javítanak. Itt dolgozik Tábori Ferenc műszerészmester fiával, kollégájával. Nem sok olyan kismotor vagy robogó létezik, amit ne tudnának megjavítani, vagy olyan alkatrész, amit ne tudnának beszerezni. Akinek volt valaha Simpsonja, az tudja, mit jelent a tábori tuning. Nála készültek a 4 és 5 sebességes változatok, és lehetett tőle rendelni extrákat is. Fordulatszámmérőt, elektronikus gyújtást, csomagtartót. A mester kapcsolata a motorokkal az 50-es években kezdődött, amikor felült egy ismerőse 100-as csepeljére. Első saját gépe egy 100 cm-es szax volt, majd jöttek a pannóniák, jávák. Felújította a motorokat, és kisebb-nagyobb haszonnal továbbadta őket. Egyik kedvence egy versenymotorból helyreállított Triumph volt, most pedig egy 1936-os Puch boldog tulajdonosa, melyet ékszerész precizitással restaurált. Bár Palotán lakik, munkája, ismeretségi köre Újpesthez köti. Mikor, hogyan került Újpestre? Hát nagyon ifjú koromban, azaz 1945-ben már a háborút, a frontot Újpesten a Lőrinc utca 16 szám alatti pincébe töltöttem, úgyhogy tulajdonképpen már innen indult az én újpesti mi voltom. Aztán utána folyamatosan, ahogy cseperedtem, a rokonokhoz jártam Újpestre nyaralni. Később, mikor már nagyobb fiúcska voltam, akkor eljártam nyáridőben dolgozni a rokonokhoz, mert az én rokonaim, anyai nagybátyáim és egy nagynéném újpesti iparosok voltak. A Lőrinc utca 18 szám alatt volt a Stop kerékpár és műszerüzem, aki az édesanyám, amelyik üzem az édesanyám testvéréjé volt, és a akkori tanácsházával, most ugye önkormányzat vagy városháza neve, azzal szemben a nagynénémnek volt a műszerész műhelye, és én ide eljártam, mikor már olyan 12-13-14 éves voltam nyaralni, illetve egy kicsit próbáltam dolgozni, segíteni, amit tudtam, mert már akkor érdekelt természetesen a technika, és nyaralással egybekötve én itt próbáltam munkálkodni. Ezen kívül ugye a nyaraláson kívül elég gyakran jöttünk rokoni látogatásra, mert a család igencsak összetartó volt, és szóval nagyon sokat megfordultam Újpesten, én 8. után már eljöttem nyáron dolgozni, mert hát adtak egy kis pénzt érte, hogy én nem segítettem én olyan sokat, de hát érdekes volt. Ja, mert én ugye akkor vidéken laktam, tehát én ott születtem, Alberthirsán születtem, és akkor nekem ez egy esemény volt, hogy eljöttem Pestre, és segítettem, és mit tudom én, akkor bicikliztünk, mert hát akkor még motorozás egy 8-osnak nem volt szokás, meg hát motor se nagyon volt, szóval engem sok minden köt Újpestre, sokat jártam nyaralni, meg rosszalkodni Újpestre, unokatestvérekhez jöttem, és akkor én voltam a legnagyobb köztük, és én voltam a legrosszabb. Én vittem bele őket mindenre, én tudtam fára mászni, mint a nyúl, én a tetőket úgy másztam, mint más a földön, úgy jártam a tetőkön, tehát én voltam a nagy fiú, meg a rossz fiú, akik vétették ezeket a pesti gyerekeket, úgyhogy engem meglehetősen sok élmény köt Újpestre. Mikor dőlt el, hogy gépekkel fog foglalkozni? Tulajdonképpen 13 és fél éves koromban, amikor is beadtam a
papírokat, az általános iskola 8. osztályába beadtam a papírokat a Eötvös Loránd Gépipari Technikumba, ahova aztán felvettek, és innentől kezdve hát megpecsételődött a sorsom, hogy ugye gépész lettem, amikor végeztem, de hát nekem ez a hobbim is, vagy már nagyon fiatal koromban ez lett a hobbim, tehát nem kellett nagyon sokat terelgetni, hogy ebbe az irányba fusson az életem, mert aztán nagyon gyorsan, 16 éves koromban belehabarodtam a motorkerékpárokba, és akkor innentől kezdve ez egy egyenes út volt. Úgyhogy így aztán maradtam is a motorkerékpárok mellett. Én 1960-ban végeztem a technikummal, és akkor egy vasúti járműjavítóba kerültem dolgozni, és ott eltöltöttem 14 évet, és akkor adódott ez a lehetőség, hogy én hát önálló legyek. Ez a Templom utcai műhely, ez családi volt, ugye? Igen. Tulajdonképpen a műhelyt a nagynéni kapta, miután visszakapták a iparossági lehetőséget. Abban az időben ugye államosították az eredeti stoppkerékpár műszerüzemet, a nagynéni kapott egy kicsi műhelyt a Templom utca 4 szám alatt, ahol lakossági javító szolgáltató munkát csináltak, végeztek, és ott hát nem úgy mentek a dolgok, hogy kellett volna, a férje sokat betegeskedett, aztán a segéd is megbetegedett, és akkor, mikor látta a nénike, hogy hát nem megy ez a dolog, akkor szólt nekem, hogy próbáljam meg, hogy ő oda venne engem, és ha ez tetszik nekem, és látok benne fantáziát, és akkor egy jó ideig, mondjuk 1 évig esténként, hétvégeken jártam oda dolgozni, próbálgatni, hogy tetszik nekem is. Mi ugye nagyon jól ismertük egymást, tehát magunkat nem kellett összeszoktatnunk, de azért a műhellyel csak össze kellett szokni. Annak ellenére is, hogy ugye én egy gyakorlati ember voltam, tehát a technikus állás mellett azért én mindig fúrtam, faragtam. Na most ugye itt belekóstoltam, tetszett, és akkor 1974-ben beadtam a felmondásom, és akkor kerültem ebbe a műhelybe. Ott sajnos hát rosszul alakultak a dolgok, mert a nénike rövid idő után elég gyorsan meghalt. Így aztán a műhely rám maradt, és hát akkor gyorsan mestervizsgát kellett tenni, mert akkoriban még nem lehetett ilyen egyszerű ipart sem, mert ugye én műszerész iparosként kezdtem, és még ezt az ipart sem lehetett mestervizsga nélkül csinálni, nem úgy, mint ma, hogy komoly iparokat csinálnak mindenféle szakértelem nélkül. Úgyhogy akkor én lemestervizsgáztam, és hát akkor innentől kezdve egyenesen a mai napig tartott az út. Meg lehetett élni akkor ebből a kis műhelyből? A javító tevékenységet ezt pártolták, csak azért arra vigyáztak, hogy sokat ne tudjon keresni egy maszek. Tehát arra kényesek voltak, akiről az a hír járta, hogy jól megy az üzlete, és vélhetően sokat keres, azt azért kikezdték, tehát azt gyakran ellenőrizték, turkáltak a raktár készletébe, mindenbe, tehát akinek jól ment akkoriban, azokat sokat ellenőrizték. Na most ez az én műhelyem, ez egy kicsi műhely volt, itt csodákat nem lehetett tenni, tehát jó ideig egyedül dolgoztam, utána ahogy ugye megismert a környék, és ugye a műhely úgy indult, hogy kerékpárjavító műhely volt. És akkor én
elkezdtem a motorkerékpárokat is javítani, mert ugye az volt az én területem, az volt az én igazi területem, nem a kerékpár, de ugye azért a újpesti lakosság hordta oda a kerékpárokat, nekem valamiben meg kellett élni, nem lehetett válogatni, így aztán javítottam a kerékpárt is, de kezdtem bevezetni a motorkerékpárt, hogy ismerjenek meg, hogy itt van egy motorjavító műhely is, így aztán a motorkerékpárjavítás felfutott, és amikor úgy éreztem, hogy a motorkerékpárból már meg tudok élni, akkor abba hagytam a kerékpárt, mert nem azért, mert az egy rangon aluli dolog, mert nagyon szép dolog egy kerékpárt jól megcsinálni, hanem azért, mert nagyon helyigényes. A motor is helyigényes, a kerékpár is nagy darabok. Ugye egy órásnak 200 óra elfér a fiókjába. Motorkerékpárból, meg kerékpárból nem sokat lehet elpakolni, és a műhely meg kicsi volt. Tehát választani kellett, hogy együtt a kettő nem mehetett, így aztán mivel, hogy én vérbeli motoros voltam, maradtam a motorkerékpárnál. Van egy kis motor, amelyik az ön életében, a műhely életében komoly szerepet játszott, ez pedig a Simpson, amiket nem csak javították, hanem gyártottak hozzá különböző kiegészítőket, és az egész ország területéről meg lehetett rendelni egy csomagküldő szolgálattal. Igen, ez így volt. Jókor kezdtem én a Simpsonokkal foglalkozni, mert akkor hát virágzott a Simpson korszak. A Simpson volt a Magyarországon kapható legkomolyabb motorkerékpár, és ezt én meglehetősen jól kitanultam, meglehetősen jól felkészültem belőle, és sok érdekes dolgot csináltunk, olyan kiegészítőket, ami csak nálunk volt kapható, csak mi csináltuk. Mik voltak ezek? Hát például oldaltámasz, ami akkori motorokon még nem volt szokásos, oldaltámasz, oldalcsomagtartó, hátsó csomagtartó, aztán fordulatmérő, aztán 4 sebességes váltó, ugye mert az első Simpsonok 3 sebességesnek jöttek ki, mi átalakítottuk, csináltunk hozzá alkatrészeket, hogy 4 sebességes legyen, később 5 sebességes váltót is csináltunk, aztán elektromos fordulatmérőt csináltunk, elektromos gyújtást csináltunk, elektronikus gyújtást csináltunk hozzá, tehát iparkodtunk a piacot megfogni különlegességekkel. Akkor gyakorlatilag egy egyszerű kis motort szépen föl lehetett építeni, és nagyon komolyá tenni az önök segítségével. Pontosan így volt. Tényleg akkoriban, ugye, mivel a Simpson volt a csúcs, ezért a jobbmódú embereknek is a gyerekei Simpsonoztak. Tehát sok neves embernek a gyereke, illetve hozta apuka a gyereket, meg a Simpsonját, hogy ezt csináljunk rajta, azt csináljunk rajta, tehát tegyük szebbé, tegyük gyorsabbá, mert ugye tuningokat csináltunk 60-70 köbcentiméteres átalakítást, és ezzel gyorsabb is lett a motor, tehát sok érdekes dolgot csináltunk, amitől aztán jó hírneve lett az üzletnek. Milyen motorokat szeret jobban javítani, ezeket a régebbi típusokat, vagy a moderneket? Hát ha pénzes oldalát nézzük a dolognak, akkor mindenképpen a mostaniakat, mert ugye a régivel nagyon sok időtöltés megy, nincs hozzá alkatrész, futkosni kell, várni kell alkatrészre, nehéz beszerezni, tehát az nem hasznos dolog a régieket javítani. A mai motorokból abból élünk természetesen, mert azoknak a háttere jó ki van épülve, tehát nagy kereskedelmi cégeknél lehet hozzá alkatrészt kapni, nem mindenhez, de meglehetősen sok típushoz lehet kapni, és hát azt a típust vállaljuk, amihez van is alkatrész, tehát mindent nem lehet javítani, mert amihez nincs alkatrész, az nagyon nehezen javítható az a motor. Amikor előkészítettük ezt a beszélgetést, akkor azért már pár szót váltottunk, és mondta, hogy a mai fiatalok nem nagyon bütykölgetik a motort, ez még az ön fiatal korában más volt. Elmondaná például, hogy mi az a Schaller? Igen, hát a Schaller az egy vulkanizáló berendezés,
ami az én ifjú koromban minden valamire való motorosnak a szerszámtáskájába, vagy éppen a vázra volt felcsavarozva a sallerszorító, és a saller folt meg a szerszámos táskába volt. Ez úgy működött, hogy ezt a saller foltot, ami egy ilyen féldoboznak a hátuljára volt ráragasztva, azt ráfektette az ember a lukas belső guminak a felületére, a sallernak a edénykéjébe volt foszforos por bele ragasztva, azt meg kellett gyújtani, és miután ezt meggyújtottuk, akkor az leégett, és rá olvasztotta, rá vulkanizálta a foltot a belső gumira. Tehát természetesen ki kellett a belső gumit előtte szerelni a kerékből, miután megragasztottuk a sallerral, vissza kellett szerelni, de ez egy olyan szerkezet volt, amit hát az árok partján, amikor motoroztunk és defektet kaptunk, akkor az árok partján valamire való motoros meg tudta csinálni. Ma már nem csinálnak az emberek ilyesmit. Jó saller nem is kapható, de kapható nagyon jó vulkanizáló, kémiai vulkanizáló szerfoltokkal. Használja az átlag mai fiatal egy kicsit eltávolodik a gyakorlati élettől. A műhelyben dolgozik az ön fia is. Mennyire vett át ezt a motorok iránti szeretetet öntől? A motorokat ő is szereti, de ő kevésbé konstruktív és kevésbé szeret szerelni, mint én. Tehát én nagyon szeretek szerelni, és hát főleg a régebbi időben mindig nyakig olajos voltam, mert mindenről akartam tudni, mindent ki akartam próbálni. A fiam kevésbé gyakorlatias, ezért aztán ő kapta meg azt a feladatot, hogy ő az anyagbeszerző, ő az árképzéssel foglalkozik, a rendelésekkel foglalkozik, tehát inkább ezt a részét csinálja ő, és én meg szinte mindig ott vagyok a műhelyben, mert hát én ott szeretek lenni. Én minden kalapácsütést, minden hangot szeretek végighallgatni, és elemezni, és gyorsan beavatkozni, ha valami úgy történik, ami számomra nem megfelelő. Palotán lakik, de hát a szíve azért mégiscsak Újpesthez köti, hiszen ott dolgozik már nagyon régóta. Gondolom nagyon sokan bejártak önhöz a műhelybe megjavítatni a gépeiket. Voltak közöttük versenyzők is, híres emberek. Mesélne róluk? Igen, hát nagyon sok régi ember, motorversenyzővel vagyok én kapcsolatban, ma is többen bejárnak látogatóba. Hát a leggyakoribb látogatóm Szabó Andor bácsi volt, mert ő, mint említettem már, ott parkoltatta a motorját, mikor jött a piacra, vagy az étkezdébe jött ebédér, akkor oda lerakta a motorját, és mi vigyáztunk rá, aztán mikor visszajött, akkor mindig beszélgettünk egy kicsit, de hát ő sajnos már nincs közöttünk, hát ő újpesti ember, és ő volt a leggyakoribb vendég, de ma is még gyakori vendég Kuruc György, szintén Újpest, úgy tudom, hogy díszpolgára, sokszoros magyar bajnok, aztán Csepregi úr is volt a közelmúltban, Szabó II László, csak akiket még a maiak ismernek, és élő emberek, de már ugye idős emberek. Tehát igen, bejárnak és beszélünk a régi dolgokról. Nem csak kétkerekű gépekkel foglalkozott, volt egy rövid kapcsolat a négykerekű gépekkel is. Mi is volt ez? Csináltam egy gokartot is, ami a maga nemében annak idén egy különlegesség volt. Ez azt mondja, hogy 7 éves volt a fiam, 65-ben született, tehát ez volt akkor 82-ben. 72-ben, igen, 72-ben volt. Ez egy kétszemélyes gokart volt, nem jellemző, hogy a gokartok általában egyszemélyesek. Kétszemélyes volt azért, mert
ugye a fiam volt akkor 7 éves, amikor kezdtem építeni, a kislányom meg 2 éves, tehát ugye mire elkészült, meg egy pár évet még rátartottunk, addigra már lehetett abba gondolkodni, hogy a kislány is mellé üljön, tehát ne csak a fiú gokartozzon, hanem a kislány is. Na most hát természetesen később a kislány is, mikor már elérte a pedálokat, ő is megtanult vezetni ezt a gokartot, ami nem akármilyen kart volt, mert ebben egy 125-ös önindítós motort tettem, tehát gombnyomásra indult, indexek voltak rajta, fék volt természetesen rajta, biztonsági öv volt, akkor még autóban se volt biztonsági öv, ebben a gokartban már volt biztonsági öv, és hát meglehetősen vad motor volt, a 125 köbcenti az talán túlméretezett volt a gyerekekhez képest is, meg a gokarthoz képest is, mert nagyon ment, tehát nagyon jól gyorsult. A végsebességét úgy választottam meg, hogy ne legyen túlságosan nagy, de az olyan 60 körül ment, 60 km/h lehetett a végsebessége, de nagyon gyorsult, 4 sebességes váltója volt, sorváltós, tehát mint a motorkerékpáron sorban lehetett váltani a sebességeket, és nagyon-nagyon ügyesen vezették a gyerekek, mindkét gyerek nagyon ügyesen vezette. Hol lehetett ezzel közlekedni? Hát akkor egy Trabant kombi autóm volt, és abba csináltam egy ilyen befutó szerkezetet, amin be lehetett tolni a Trabant kombiba, és akkor elvittük ilyen lakatlan helyekre, és ott motoroztak vele a gyerekek, illetve gokartoztak a gyerekek, úgyhogy ez akkor nagyon nagy élmény volt, mert akkor nem lehetett ehhez hasonlót se kapni a kereskedelemben, mint ma, hogy ugye quadokat lehet kapni, ami ennek a unokatestvére, tehát az is ugye 4 kerekű, ma már kis quadot, nagy quadot, mindenfélét lehet kapni, akkor ilyen nem létezett, tehát nyugaton sem létezett, és hát nagyon nagy sikere volt. Újságban is megjelent róla cikk, automotorba, pajtás újságba, tehát ahol megjelentünk, és volt publikumot, ráharaptak a illetékesek. Nem gondolkodott a sorozatgyártásában? Nem, mert ez nem egy engedélyezett dolog, tehát eleve gyerekeknek sokkal nagyobb elővigyázatossággal lehet egy gyerek számára valamit gyártani, mint hogy azt úgy elengedjük. Tehát ez biztos, hogy ilyen típusbizonyítványt nem kapott volna. Ezt ugye eleve zárt pályán lehetett volna használni, szóval, és akkor ez nem volt divat, tehát akkor még a minimotorozás se volt, tehát nem motoroztak a gyerekek, tehát egy 6-7 éves gyerek az nem motorozott, nem úgy, mint ma, hogy felültetik komoly versenymotorra a 6-7 éves gyereket, és ugratnak, és döntenek, és mint a felnőttek úgy motoroznak, úgy gokartoznak, ez akkor nem volt divat. Úgyhogy az én gyerekeim igen korán belekóstoltak ebbe. Aztán később csináltam, illetve ezt megelőzően csináltam nagyon komoly versenykerékpárt a gyerekeknek, aztán később a motorkerékpárt, úgyhogy a fiamnak 5 sebességes Simpsonja akkor már volt, amikor a gyárba szó se volt 5 sebességes Simpsonról, már ő neki akkor volt 5 sebességes Simpsonja fordulatmérővel, ami szintén nem létezett a gyárba. Úgyhogy csináltam ilyen különleges dolgokat, hogy hát kedvébe jártam a gyerekeknek. Az ön tulajdonában van most egy csodálatosan felújított 1936-os Puch motorkerékpár. Ki volt ez? Hogyan került önhöz? Ezt is Szabó Andor bácsitól tudom, hogy eredetileg Melzer Ede újpesti iparosé volt ez a motor. Utána innen vásárolta meg Vízer Józsefnek, újpesti műbútorasztalosnak az édesapja, aki szintén műbútorasztalos volt, és ő már jó régen meghalt, és akkor a Vízer Józseftől vettem én át ezt a motorkerékpár darabokba természetesen, mikor is Vízer József elhatározta, hogy ő kitelepül Skóciába. Bejött hozzám az üzletbe, és mondta, hogy ő úgy érzi, hogy tehát ő ajánlotta fel nekem ezt a motorkerékpárt, ismertük egymást előtte már, hogy nálam biztos jó kezekbe lesz, és én
én üzembe tudom majd ezt a motort helyezni, és akkor, hogyha ő hazajön, akkor ő néha megnézi, és eszébe jut a ifjúkora. Hát ő nem is számított arra, hogy ilyen szép állapotban, teljesen gyári új állapotban fogja ezt a motort még viszont látni, úgyhogy nagy megelégedésére és meghatottsága közepette mutattam be a motorkerékpárt, amikor elkészültünk, meghívtam őt ide, és nagyon el volt ragadtatva, és elérzékenyült, amikor meglátta apuka és az ő motorját. Édesapám 1954-ben vásárolta ezt a motort itt a Tavasz utcába, Mercel Ede nevezetű motorkerékpár javítótól. Ott hátul az ő, ahol a Mercel Ede lakott, volt 2 garázs összenyitva, és ilyen régi motorok voltak, és ott hát egyrészt kiválasztotta, másrészt rábeszélték ezt a típust, ezt a 250-es S4-es PUK motort, ami végül utána rájöttünk, hogy egy technikailag tényleg a korának megfelelően egy csoda volt, mert iker dugattyúval a kuplungja a hátsó kerékbe, külön volt a olajpumpája, tehát külön volt az olajozása, tehát 54-be került hozzánk, akkor édesapám kezdett el vele motorozni. Még az hozzá tartozik, hogy ő nézegetett, mindenáron motort szeretett volna venni, és a István úton volt a gyógyszertár mellett egy vízvezeték szerelő, akinek volt egy AGS motorja és egy Norton. Na most az mind fokozatokkal nagyobb és erősebb motor volt, és arról nagy nehezen tudtuk lebeszélni, hogy ne azt válassza, hanem inkább ezt a szerényebb teljesítményű motort, és akkor így került hozzánk. Édesapám ezt évekig használt, emlékszem 56-ban az események alatt fölkerekedtünk Tokodra, tehát Dorog irányába, ez Tokod Dorog mellett van, és ő oda sok hálószobát szállított, tehát ilyen üzleti ügyből kifolyólag, és óriási élmény volt akkor nekem, az volt akkor a régi Bécsi út, tehát ott lehetett kimenni Bécsbe, és velünk szembe jöttek a nagy teherautók, amikre a Vöröskereszt volt fölfestve, és hozták az adományokat Budapestre. Amikor az édesapja megvásárolt ezt a motort, ez vadonatúj volt? Nem, ez használt motor volt már akkor, de ez a Mercel Ede ott ezekbe a garázsba több motorból, hát idézőjelbe működőképessé varázsolta, de hát az eredeti alkatrészekből, mert ugyanilyen típusból volt ott több, és akkor ezeket az alkatrészeket összerakta, és akkor így működött ez a motor éveken keresztül, és gyakorlatilag hibátlanul, de én nekem, mikor apám már sikerült őt lebeszélni, hogy nem motorozzon, mert nagyon féltettük az egészségét, hogy nehogy valami karambolt csináljon, és akkor én elég korán, 17 évesen megszereztem a motorkerékpárra a jogosítványt. Korábban vett nekem egy 100-as Mátrát, tehát én azon kezdtem a motoros pályafutásomat, és hát ezen azért voltak olyan szerelési problémák, mikor Balatonra, a régi balatoni úton mentem le, hogy a lánc leesett, a gyertyát ki kellett pucolni, úgyhogy tövéről hegyére megismertem az egész motort gyakorlatilag. Nagy dolog volt akkor tehát egy ilyen motorral rendelkezni egy ilyen fiatalembernek? Hú, hát nem csak egy fiatalembernek, hát a maga, ahogy apám erre rászánta magát, ugye hát ő kisiparos lévén, hát, hogy megengedte magának, hogy vett egy motort, már ez is egy kirívó eset volt abban az időben, az 50-es évek közepén, de hát gyakorlatilag nem volt jármű
az utcán, és itt, ahol állunk, tőlünk 2 házzal odébb volt a Tavasz utca 9-ben a műhelyünk, mellettünk volt a Berényi doktornak a háza, ahol a Berényi doktor lakott. Annak volt egy öreg DKV autója, tehát gyakorlatilag itt a környezetben ez a 2 jármű létezett. Meddig használta a motort? Hát erre most pontosan nem tudok visszaemlékezni, hogy mikor lett idézőjelbe félretéve. Addig, amíg az autó be nem lépett az életembe, és akkor már a motor mondjuk félre lett téve, hanyagolva lett, mert akkor az nagyobb szám volt, hogy így mondjam. Hogy került Tábori Ferenchez a motor? Érdekes, hogy én ezt a motort hát eléggé lepusztult, meg félre lett téve, idézőjelben ilyen ládába lett összegyűjtve az alkatrészei, és én eltökéltem már akkor, hogy egyszer majd, ha én nyugdíjas leszek, vagy nagyon rá fogok érni, akkor ezt felújítom, és hát ki fogok menni Grazba vele a Steyr műveknek a kapujába, és ott jelentkezem, hogy itt van ez a régi motor. Na most ezt az álmomat egyszer elmeséltem, ott jövés-menés a Templom utcába a tábori úrnak, aki hát végighallgatott, nem mondott semmit, és egy év múlva csörög a telefon, hogy Vízer úr, megvan még a motor? És akkor kijött Gödre, megnézte, mindjárt meg is egyeztünk, egy jelképes összegért átadtam neki, és rá egy évre a legnagyobb meglepetés ért, hogy meghívott, hogy nézzem meg a motort, amikor teljesen el voltam ájulva, hogy micsoda állapotba hozta. Gyakorlatilag, hát én így szoktam ezt jellemezni, hogy 110%-osan felújította és megcsinálta, tehát gyakorlatilag ez a motor most úgy néz ki, mint annak idején a szalomból, amikor kihozták. És hát én ennek nagyon örülök és nagyon boldog vagyok, hogy Újpesten létezik egy ilyen iparos többek között, aki ilyen produkcióra képes, és örülök, hogyha ezt a Újpest lakosságának be tudjuk mutatni. Mennyire eredeti ez a motor? Ez a motor én megítélésem szerint körülbelül 95%-ában eredeti. Azok az alkatrészek lettek pótolva rajta, amik az évek folyamán akárhogy is óvják, ha csak nem szobában tartják, akkor tönkre mennek. Ilyenek, mint a ülésnek a bőrözése, aztán gumialkatrészek, de egyébként a sok éves hánykódás alatt eleve sok alkatrész tönkre megy, tehát használhatatlan. Most ezeket kell pótolni, de ezeket is úgy pótoltuk, hogy Ausztriából, tehát felvettem a kapcsolatot a osztrák PUH képviselettel, és onnan szereztük be ezeket az alkatrészeket, például gumialkatrészek, hogy azok is eredetiek legyenek. A bőrözés az itt készült Budapesten, aztán például a kipufogó az Ausztriából jött, ez az olajtartály, ez Ausztriából jött, tehát ami hiányzott és pótolni kellett, ez a lámpakeret üveggel Ausztriából jött, de ez mind eredeti PUH, tehát nem BMW-nek a darabja, hanem PUH-nak az alkatrésze. Milyen állapotban került önhöz ez a motor? Nagyon ramaty állapotban, ugye, hát nagy része nagyon rozsdás, nagyon rossz állapotban volt, viszont nem volt túlságosan hiányos. Ez egy nagyon jó dolog volt, hogy megvoltak a mintaalkatrészek, és ugye azok alapján lehetett legyártani az újakat, vagy beszerezni az újakat. De hát persze én ugye készültem katalógusokkal, meg leveleztünk a PUH képviselettel, és küldtek mindenféle segédanyagot hozzá. Ezek szerint Ausztriában még megvannak az eredeti alkatrészek? Meg lehet szerezni? Igen, sok alkatrész beszerezhető Ausztriából, nem minden. Például ilyen olajtartályt nagyon sokáig vártam, és ez is egy bontott olajtartály, mert új nincsen.
de sok alkatrész beszerezhető, például ilyen húzókarok beszerezhetők, ez a gázszektor beszerezhető, mint mondtam, ugye a lámpakeret az üveggel, tehát sok mindent még gyártanak, úgyhogy onnan be lehetett szerezni. A motor alkatrészeit azt több darabból, motorblokkot több darabból újítottam fel, tehát összevásároltam bőrzéken, innen-onnan hirdetésekből alkatrészeket, és akkor azt úgy hoztuk össze, hogy a legjobb, azokból kiválogatva a legjobb alkatrészeket, legjobb darabokat azokból építettük össze. De tökéletesen működik is, váltója, kuplungja. Még egy nagyon érdekes dolog ehhez kapcsolódva, hogy ennek a motornak az az érdekessége, hogyha betesszük sebességbe, akkor a lánc elindul, a lánc forog, a motor egy helybe áll, a kerék egy helybe áll. Ilyen nincs is semmilyen más motorkerékpárnál, ez nincs. Amikor engedjük ki a kuplungot, akkor itt van a kuplung a hátsó kerékagyba, itt a működtetése, ez a szerkezet, és akkor indul el, akkor kezd összekuplungolni. Nagyon érdekes. Mi volt a legnagyobb kihívás a felújítás során, ami a legnehezebb volt? Megszerezni valami alkatrészt, vagy legyártani? Hát azt hiszem, hogy talán egyforma ez a két dolog, mert szóval nagy odafigyelés és precizitás, és ha elrontottuk, akkor újra csinálni, tehát nem lehetett megalkudni, hogy ez még elmegy, hiszen ezt kritikus szemek fogják nézni, megnézték eddig is, tehát arra törekedtünk, hogy ne tudjon belekötni senki. Úgyhogy mind a két feladat komoly feladat volt. Ki segített önnek a felújításban? Hát a felújításban ugye természetesen a kollégám, aki Újpesten ott velünk dolgozik a műhelyben, aztán ugye a fényezést egy Frecska Ákos nevű fiatalember végezte, ő egy nagyon ügyes és nagyon szeretem őt, egy nagyon rendes, melós ember. Aztán krómozásokat ugye két műhelyben is végezték, úgyhogy, de ők ugye külsős emberek, tehát ők pénzért, vagy tehát ők, mint vállalkozók úgy csinálták ezeket a munkákat. A egyéb más dolgokat, a kerékfűzéstől a motorgenerálig, a kuplung, fékek javítását, mindent mi magunk csináltunk. Nagyon szeretheti ezt a motort, hogyha ennyi munkát töltött vele. Miért lehet szeretni ezt a motort? Igen, hát biztos, hogy nagyon szeretjük, még a mai motorokat is szeretjük, ami egyébként hát tucat számba van, tehát nap mint nap találkozunk velük, de ezt azért szereti az ember, mert egyrészt a nagyon kicsi gyerekkoromban még ezekkel a motorokkal motoroztak, tehát ugye én még erre emlékszem, ez az egyik dolog, a másik dolog meg ez egy nagyon nagy kihívás. Tehát, mint ahogy az előbb mondtam, ezek a motorok vannak embereknél, ugyan négysebességesről, működőképes négysebességesről nem tud senki, hogy Magyarországon lenne valakinek működőképes négysebességes puhja. Egyébként az az érdekes, hogy ezek abban a korban még szinte minden motor háromsebességes volt, és a puhék csináltak egy négysebességes motort, ami a maga korában elég kuriózum volt, ezért ezzel a motorral például nagyon szerettek versenyezni is, mert gyorsabb volt a többitől, meg a teljesítménye is jobb volt a többi motorénál. Aztán ugye azért is szeretem, mert ilyenkor, mikor az ember a legkisebb alkatrésztől kezdve építi össze ezt a motort, akkor nagyon közel áll hozzá, hiszen minden alkatrésze megfordult a kezébe, minden alkatrészen spekulálni kellett, oda tenni, oda próbálni, tehát nagyon, nagyon hozzánő az emberhez. Mint egy gyerek, ahogy neveli az ember a gyereket, ugye pici korától, ez ugyanúgy működik. Mikor is készült gyárilag ez a motor? Mikor gyártották ezt a szériát? Igen, 1936-ban gyártották a motorszám és vászszám alapján. 1936-ban egyébként egyezik a vászszám a motorszámmal, tehát még a blokkja is nem csereblokk, nem összeépített, összevásárolt, hanem
ugyanaz a blokk van benne, amivel ez a motor kijött a gyárból. De ez annak idején nagyon népszerű volt Magyarországon, mert azért is szerették, mert elnyűhetetlen volt, gyors volt, kényelmes volt, sok volt belőle? Igen, elég sokat gyártottak, ugye a Motorrevű újság megírja pontosan, hogy mennyit gyártottak, mennyit adtak el Magyarországon, de igen, sok volt belőle. Mi a célja egy ilyen veterán kedvelőnek, amikor nekiáll egy motornak? Mit szeretne elérni vele? Hát, hogy ilyen legyen. És utána? Ilyen legyen, működjön, de ha a hátsó gondolat az, hogy esetleg értékesíteni, akkor ilyenről szó nincs. Tehát ez a motor, amíg én élek, és nem ételre kell a pénz, addig ez a motor nekem megmarad, mert tehát ez annyira hozzám nő, de egyébként általában hozzám is szoktak nőni, tehát minden tárgy nagyon hozzám nő, amivel negyedennyit dolgozom, az is ragaszkodik hozzám a tárgyé meg a tárgyhoz. Mennyi ideig készült? 2 évig, de nem egyfolytában, hanem a munka dandárját azt télen csináltuk, tehát télen ugye nincs a műhelyben annyi munka, hogy lekötni a kapacitásunkat, és ezért ez ilyen téli kiegészítő munka, annak szántuk, és akkor nagyon dolgoztunk 2 télen vele, és a közbenső időben pedig hát kevésbé foglalkoztunk vele, de akkor is készültek dolgok, de amikor aztán rajta voltunk, tehát napokig, hetekig fönnállt az állványon a műhelyben, akkor gyorsított tempóba ment. Akkor ezek szerint nincs az a pénz, amiért megválna tőle? Ezt ugye nem lehet kijelenteni, de nem valószínű, tehát ragaszkodom. Meg hát nem szoktak érte árán felül ajánlani általában. Azért néha fölül beindítja? Igen, hogyne. Persze, csak a gond az, hogy nincs rendszáma, nem is valószínű, hogy le fogom vizsgáztatni, mert elég tortúrás egy ilyen motort levizsgáztatni, utána meg mindenféle költségek vannak rá, újra vizsgára vinni, stb. Tehát én zugba szoktam motorozni vele egy kicsit. A fia is önnel együtt dolgozik a műhelyben, neki megengedő, hogy ráüljön? Még nem kérte, hogy ráüljön. Egyébként nem egyszerű kezelni és vezetni. Tehát ez a kéziváltó véget, meg egyáltalán beindítani, külön olajtartály, külön olajcsap, külön benzincsap, ez a kéziváltó, ezzel váltani, elvenni a gázt, váltani nem olyan egyszerű, mint a mai motorok. Ne is beszéljünk a robogóról, ahol csak a gázt kell húzni, tehát ez egy kicsit összetettebb dolog ezt vezetni, de azért nem csoda. Akkor mutassuk be a mai motorkedvelőknek, motorosoknak, hogy milyen is ez a gép tulajdonképpen, milyen különlegességei vannak. Mondjuk nézzük a villát, ez nem egy cső villa, nem egy teleszkópos, hanem egy lemez. Igen. Ez hogy működött? Igen, hát ebben a korban 2 villatípussal futottak a motorok, az egyik a csővilla volt, ez a másik típus, ez a lemezvilla, és hát ugye itt vannak a rugók, ezen rugózott, akár meg is lehet nyomkodni, így rugózik az eleje, úgyhogy ez akkoriban egy szokványos megoldás volt. Elől dobfék, ugye a mai motorokkal szemben már, amik tárcsafékesek, ez egy jóval gyengébben ható, tehát rosszabb hatásfokkal dolgozó fék, de hát ebbe a korba sokan még az első féket nem is használták, mert attól féltek, hogy elesnek vele. Tehát még az én ifjú koromban is arra figyelmeztetek, hogy első féket nem mert akkor azzal fejre lehet állni. Ma meg elképzelhetetlen első fék nélkül motorozni. A mai motoroknál arra fektetik a súlyt, hogy az első fék menni jobb legyen, mert azzal lehet nagyot fékezni. Úgyhogy korának megfelelő minőségű ez az első futómű, hogy úgy mondjam. A lámpáját a Puch cég a Siemens-től vásárolta annak idején, illetve több lámpafejformával jöttek ki ezek a motorok, a 3 sebességesen más lámpafej volt, ezen konkrétan ez az eredeti lámpafej, eredeti kilométeróra, és ugye, mint mondtam, ez amit Ausztriából vásároltam. Még egy nagyon különleges dolog van, ami ebben a korban divatos volt, hogy a fényváltó kapcsoló, amit Bilux kapcsolónak is hívnak, az Bovdennal működik innen a kormányról. Itt van bent egy forgókapcsoló, ami hiányzott egyébként a motorból, úgyhogy ezt egyediben mi csináltuk egy minta alapján. Ezzel a karral és Bovdenen keresztül
húzogatja egy szerkezet, és úgy, ahogy fordul, úgy váltja a fényt távfény, vagy éppen tompított fényre. Úgyhogy hát ennyit az elejéről. A szokványos, mechanikus kormánycsillapító, akkoriban ez divat volt, hogy vagy ilyen tekerőkarral, vagy ilyen szárnyas anyával rögzíteni, vagy éppen lazítani a kormánynak a mozgását. A sebességmérője az mennyit mutat egyébként? Hát ez 120-ig van méretezve, és az akkori irodalom azt írta, hogy ez a motor, ez 115-öt tud menni. Hát én még nem próbáltam ilyen sebességgel haladni vele, de az ő korában ez egy nagyon gyors motornak számított. A sebességmérő műszer az eredeti? Igen, eredeti a műszer, csak a számlapja az készült, új számlap, mert ugye azt az évek folyamán az idő az tönkretette, és a keret, bocsánat, a króm keret az, ami után gyártotta. A műszer belseje az eredeti. Úgy tudom, hogy abban egy ékszerész is segített a felújításában, egy ötvös. Nem a műszerben, hanem a kilométer meghajtóban, ami itt van, a első kerékagyba van beszerelve. Igen, mert ugye ez egy finom szerkezet, és az bronzból van a csiga, és lekoptak a fogai a csigának, és hát azt ugye ki kellett forrasztani, hegeszteni, és az hát ilyen ipari ezüsttel történt, és utána aztán szépen kimartuk a fogakat, hogy kapcsolódjon is, de tökéletes lett. Különleges a tankja és dupla tank. Miért oldották ezt olyan így meg? Hát bizonyára kényszerből, vagy így tudták megoldani, mert ugye abban a korban volt szokás, hogy a tankot egyrészt azt megelőzően a váz alá helyezik, aztán körülveszi a tankot a váz, és a váz között van a tank, ők így oldották meg, ez van átmenet a mai váz és tank megoldás, meg a régi között, hogy dupla tankot alkalmaztak. De mind a két tartályban benzin van, nem olaj. Az olaj részére külön tartály van. A sebességváltója is érdekes, hiszen kézikapcsolású. Igen, kézikapcsolású 4 sebességes váltó van, és mellette az előgyújtás szabályzó, tehát amikor már forog a motor, mondjuk ilyen 1500-2000 fordulaton, akkor rá kell tolni az előgyújtást, mert akkor van teljesítménye, hogyha előgyújtás is van rajta. Milyen a motor maga? A motor maga 250 cm-es, kétdugattyús, tehát ikerdugattyús, így hívták annak idején, nem úgy, mint a mai motorok, hogy a mai motorok úgy kétdugattyúsak általában, hogy így mennek a dugattyúk, ennek így megy a dugattyúja, egy Y alakú hajtókaron van felszerelve a két dugatty, és így alternáló mozgást végez. Ez a Puchnak a szabadalmas specialitása volt annak idején, amit átvettek a Cseppel művek konstruktőrei is. Itt kevésbé volt sikeres, mint a Puchnál, de a Puchék is abba hagyták ezt, mert szóval ez nem volt túl előre látó egy konstrukció. Külön olajtartálya van a motornak, ennek miért van jelentőség? Igen, abban a korban, ez egy kétütemű motor, azt elfelejtettem mondani az előbb, egy kétütemű motor, aminek általában a benzintankba szokták az olaját keverni, a Puchék már akkor a korát kicsit megelőzve külön olajpumpát használtak, tehát külön olajtartály, külön olajpumpa, és az olajpumpa annak megfelelően adagolja az olajat, hogy mennyi gázt adunk. Tehát fordulat, illetve a gáz szektor állástól függően adagolja. Ha nagy gázzal megyünk, akkor több olajat adagol, ha elveszünk a gázt, akkor kevesebb olajat adagol a motornak. Jó nagyok az ülések is, jó nagy rugókon nyugszanak. Igen. Ez azért volt, mert a gózása magának a motornak nem annyira így van. puha. Abban a korban még hátsó rugózást nem ismerték, tehát ebben a korban, ugye a 30-as években minden motor fix volt hátul, nem rugózott. És ezt próbálták a hosszú ülés rugóutakkal, kényelmes ülésekkel korrigálni. Kipufogó is egy nagyon szép darab. Igen, a dob az a Puchéktól származik, Ausztriából. Az első részét, a kipufogó csövet, azt itt hajtották Magyarországon. Tudott valaki segíteni önnek abban, hogy elképzeljék, hogy milyen lehetett eredeti állapotában az akkor még romos motor?
Igen, természetesen mindent elkövettünk, hogy begyűjtsük minden adatot, és a irodalomnak a begyűjtésén kívül nagy segítségemre volt Szabó Andor bácsi, aki Újpest szülöttje és lakosa volt, a közelmúltban halt meg, szegény, és ő a Puch műveknél volt tanuló, tehát ő ezeket a motorokat ismerte, és sok mindennek az elrendezésében tudott segíteni, működésében, tehát ő elég sok olyan adatot tudott beszerezni, például ki volt a nagykereskedelmi forgalmazó, meg milyen típushibái voltak, mit alakítottak át a motoron, hogy jobb legyen. Tehát ő sok mindenben segített, és ő nagyon gyakran bejárt, szinte naponta bejárt az üzletbe, mindig ott hagyta a motorját az üzlet előtt, elment a piacra vásárolni, és közben bejött, mikor visszatért, akkor bejött beszélgetni, és ő szemmel tartotta, amíg mi javítottuk és talpra állítottuk a motort, úgyhogy figyelte. Nagy élvezettel figyelte, mert ugye az ő ifjú korát idézte elő. Úgyhogy ő, aki elég sokat, aztán van egy Hely Károly nevű ember, aki szintén több információt hozott, ő is ilyen 82 éves ma, tehát abban a korban, amikor ez a motor készült, abban a korban ő már egy érett fiatalember volt, és tehát leginkább ők tudtak ebbe segíteni nekem. Mint említette, különleges a kuplung, és ezen a motoron még van még egy különlegesség, mert a saját láncán kívül van még egy ilyen kis lánc rajta. Az milyen célt szolgál? A kis lánc azt a célt szolgálja, hogy ne tudják egyszerűen ellopni a kuplung kiemelő szerkezetet, mert annak idején a fiatalok úgy viccelték meg egymást, hogy leszették ezt a kuplung kiemelő szerkezetet, ezáltal nem lehetett kuplungolni és elindulni a motorral, úgyhogy ezért aztán felszereltek egy ilyen kiegészítő kis láncot, ami csak arra szolgál, hogy nem lehet eltávolítani a helyéről a kuplung kiemelő szerkezetet. Ezt is a Szabó Andor bácsi ötlete alapján szereltük fel, ezt a kiegészítő láncot. A motoron még a csavarok hornya is egy irányba néz. Ez gyárilag is így volt, vagy ez már csak a precizitás? Gyárilag bizonyára erre nem fordítottak súlyt, egyrészt az idővéget, másrészt meg nem is kell, de ez azt hiszem, hogy a szakma iránti nagy szeretet, meg a rendnek a tanúbizonysága, hogy én még erre is szoktam ügyelni, hogyha ilyen kényes helyre tesszük a csavarokat. Azt említett, hogy 2 év alatt készült el a gép. Azt elmondhatja, hogy mennyit fordított rá anyagiakban? Fogalmam sincs. Nem is szabad számolni, mert ha a legalacsonyabb iparos órabért is számolnánk, akkor is olyan szám jön neki, hogy azt mondaná az ember, hogy nem szabad csinálni. Tehát ezt úgy csinálni, hogy számolom az időt, meg számolom a ráfordított anyagiakat, ha valaki így akarja csinálni, akkor ezt nem szabad csinálni, ez csak szeretetből szabad. Tehát ezért ezt például utcára ilyen munkát nem vállalnék el. Tehát ha valaki hozna így kosárba egy ilyen stílusú motort, hogy csináljuk meg ugyanilyenre, mint ez, nem vállalnám, mert erre csak ráfizetni lehet. Tehát ez csak saját részre és nagy-nagy szeretetből lehet csinálni. Az eszmei értékén kívül meg lehet határozni, hogy anyagiakban mennyit érhet ez a motor, mondjuk egy mostani motorhoz képest, vagy egy autóárához képest? Igen, lehet, mert van erre katalógus. Most ez a motor valószínű, hogy a legjobb kategóriában, mert itt kategorizálják, azt hiszem, hogy 4-ig vagy 5 kategóriába sorolják a veterán motorokat. Ez bizonyára az 1-es kategóriát megütné. Most az 1-es kategóriában ez a motor körülbelül 1,5-2 millió forintot ér. Itt Magyarországon nehezebben és olcsóbban lehetne eladni, Ausztriában lehetne rá olyan vevőt szerezni, aki értékelni és többet adna érte valószínű, ha értékesíteni akarná. De gondolom nem csak itt a garázsba áll egész nap, hanem meg is mutatja néha időnként. Igen, barátoknak általában. Most már egyre több veterános barátom van, akikkel így összejövünk, hol az egyiknél, hol a másiknál, és akkor megvitatjuk a dolgokat, és mutogatjuk egymásnak a kincseket.
A Puch már elkészül, de azért van itt még néhány darab, amelyik felújításra vár. Ezeket is meg fogja csinálni? Igen, természetesen szeretném, ha egészségem engedi, akkor természetesen állok a kihívás elé. Ez is nagyon szép feladat lesz, nagyon nemes időtöltés, úgyhogy a télen hozzákezdünk. Ezek jobb állapotban vannak, mint a Puch volt? Egy kicsivel jobb állapotban van, körülbelül annyira komplet, mint a Puch, tehát annyira hiányos, annyira komplet, de talán egy kicsit kevesebb a rozsdás alkatrész, mint a Puchnál, ott sok rozsdás alkatrész volt. Milyen gyártmányi motorok ezek? BMW, az egyik motor, ez a fehér színű, ez 200 köbcentis, R2-es típusú, a fekete tankos az R4-es típusú és 400 köbcentis. Az R2-est akkor csinálták a németek, amikor nem volt rá adó a háború előtti sanyarú időszakban, és illetve mind a kettő háború előtt készült, de volt egy rendelkezés, hogy a 200 köbcentig nem kell adót fizetni, és akkor terveztek egy 200 köbcentist, aztán ezt eltörölték, és akkor tervezték meg a 400 köbcentis motort. Mikor készültek ezek a háború előtt? Hát a számok alapján mindkét motor 1935-ös kiadású. Sok különlegesség van, ugyanúgy, mint a Puchnál, legalábbis a mai korhoz képest, a mai motorokhoz képest. Természetesen ezek is csak első rugózásúak és hátul fixek, mint a Puch, viszont ennek az a különlegessége, hogy az első rugózás az laprugó, mint a lovaskocsiknak laprugózású, akár ki is vehetem. Tehát így áll az első villa, és itt a laprugókon rugózott az első kerék. Ez egy nagyon érdekes, mert más motorokon nem nagyon alkalmazták ezt a megoldást, a BMW alkalmazta. Még egy érdekessége van, ha már az elejénél tartunk, hogy az első kerék alatt is van motorállvány, tehát ha defektes a motor, akkor ezt egy csavarral itt kioldja ezt a fémkeretet, és fölállítja az első kereket is, ugyanez a Puchnál nincsen meg. Érdekes a motorblokk maga is, a sebességváltók itt azért másképp. Igen. Sebességváltó másképp van. Mint Igen. Ez a motor, tehát ez ugye 2 motorkerékpár, de 4 motorblokkal. Egy-egy motorblokk az tartalék. Tehát amelyik nagyjából komplett, ez a motorblokk, ami a 400 köbcentis, és ez a motorblokk, amelyik 200 köbcentis, ez a tartalék 200-as, ez a tartalék 400 köbcentis. Most az az érdekesség a váltónak, hogy mint az autóknak a váltó, ilyen hosszú váltókarral lehet váltani, ez 3 sebességes, a 400 köbcentis már 4 sebességes. Ez mind a kettő egyhengeres? Mind a kettő egyhenger, állóhenger, alul vezérelt, fölül szelepelt, ezt a hozzáértők értik, hogy ez mit jelent. A korábban korszerűnek számított ez a fajta vezérlési forma. És dinamós gyújtás, akkumulátorgyújtásos, dinamó tölti az akkumulátort, ez is korszerűnek számított a maga idejében. Hogy állunk alkatrészekkel? Hát az alkatrész beszerzés az már folyamatban van, már építem ki a kapcsolatokat, úgyhogy interneten szigorúan szerezzük be a címeket, árajánlatokat, tehát már elindult a lavina, úgyhogy bízom, hogy lesznek alkatrészek Németországból. Sajnos itt gyűjtőknél, meg bőrzén már nem lehet hozzá alkatrészt szerezni, tehát csak a német piac, meg aztán, amit majd le kell gyártani, apróbb alkatrészeket, az marad gyártásra. A Puch volt az első, amit ilyen mértékben felújított? Nem, hát ugye én már sok motort újítottam fel, de ilyen veteránkorú motort a 60-as évek közepén már újítottam fel, 500-as Triumphot, angolosan mondva Triumphet, az egy nagyon komoly 500-as motor volt a maga korában, hát azt sikerült hasonló, olyan szépen, talán ennyire nem igényesen, mint a Puch, de nagyon szépen sikerült megcsinálni. Egy ideig tudtam követni a múltját, de most már elveszett a látókörből, állítólag kivitték külföldre.
Mert ezeket a veterán motorokat szeretik kivinni, mert ott jobban el lehet adni. És ezekkel mit tervez, mi lesz a sorsuk? Természetesen. Ott a Puch mellett? Természetesen marad. A Puch mellett igen, valószínű itt fognak állni sorba, hogyha elkészülnek, úgyhogy mindenképpen maradnak. Mivel a feleségem nem engedi, hogy a szobába bevigyem őket, ezért valószínű itt fognak maradni. De szíve szerint bevinné? Igen, természetesen. Hát volt úgy, hogy elmentünk valahol, gyönyörű, ki volt subiszkolva a motorja, elkezdett esni az eső. Megálltunk egy fal alatt, leszedte rólam a kabátot, betakarta a motort, mi megálltunk. A feleségem mit szól ahhoz, hogy ennyire szereti ezeket a gépeket? Hát a feleségem már engem úgy ismert meg, hogy én ennyire szerettem a gépeket, úgyhogy ő ezt megszokta. Természetesen maximálisan támogat ebbe a dologba engem, de ő már engem motorosként ismert meg. Tehát első randevúra már motorral mentem, és onnantól kezdve mindig volt motorom, és tehát ő ezt így tudja, meg azt is tudja, hogy én munkamániás vagyok. Tehát én most is 14 órát dolgozom minden nap, tehát ez nálam megszokott. Én ifjú koromban is hétvégi apuka voltam Balatonon, még mások nyaraltak, akkor én hétvégén, tehát a feleségem még lementek a üzemi üdülőbe a gyerekkel 2 hétre, én meg szombaton délután mentem utánuk, és akkor hétfőn reggel nyitásra vissza, mert nekem a műhely az egy nagyon fontos dolog volt, hogy a műhely mindig nyitva legyen, a munkák mindig elkészüljenek, amennyire lehet határidőre. És ebben a feleségem mindig partner volt, tehát ez mindig elősegítette, hogy ezek a dolgok úgy menjenek, ahogy én jónak tartom, jónak találom. Ha most egy fiatal gyerek, 14-15 éves gyerek abba gondolkodik, hogy szeretne motorozni, milyen tanácssal látná el? Hát először is nagyon nagy feladat, nagyon felelősségteljes dolog ma motorozni ebbe a pesti forgalomba. Nagyon nincsenek megbecsülve a motorosok. Sajnos sok elvetemült ember szándékosan kiszúr a motorossal. Nagyon helytelenítik a motorosok, több fórumon is hangot adnak ennek, hogy nem engedik a motorosokat. Hát egy jó ideig nagyon ellenezték, hogy a motorosok miért mennek a piros lámpánál előre. Végre hosszú húzavona után megengedte a KRESZ, hogy előre mehessenek a motorosok, hiszen a mai 50 köbcentis robogóval és a lámpától egy 50 köbcentis robogós elgyorsul, ott hagyja az autókat. Senkit nem zavar egy motoros azzal, hogy előre megy. Most már egy kicsit kezdik elfogadni. Tehát nagyon fontos, hogy a fiatalok tiszteljék a forgalmat, tiszteljék a közlekedő társakat, mert egyébként a rövidet csak ők húzzák. Tehát egy kis ütés, egy kis hozzáérés a kormányon, és az bukással jár. A 2 kerék az nagyon labilis, úgyhogy erre nagyon kell ügyelni, nem lehet virtuskodni az utakon, mert rengeteg a baleset, ebből kifolyólag tapasztalatlanok a fiatalok, és a rövidet mindig csak a motoros húzza, bármilyen ütközés van. Tehát ez nagyon fontos dolog. A másik, hogy a motort szeretni kell, ápolni kell, és meg kell adni neki, ami jár. Nagyon sokan fizetnek azért, mert elhalasszák a szervizintervallumokat, nem ismerik a motor alapvető működését, nem figyelnek oda például olajadagolásra, olajminőségekre, és akkor csodálkoznak utána, hogy több 10 000 forintba kerül az a javítás, amit egy kis odafigyeléssel meg lehetett volna előzni. Nem versenyzett soha? Nem, addig nem jutottam el, mert egy idő után, 1-2 bukás után benőtt a fejem lágya, és azt mondtam, hogy ezt így nem szabad tovább csinálni. Ugye a család fontos,
Mondjuk ez még a házasság előtt volt az 1-2 bukás, de lényeg, hogy lehiggadtam időben, és nem került sor arra, hogy én versenyezzek. De hát a versenyeken ott voltam, tehát nagyon szerettem versenyre járni. Brünnbe annak idején, Brnóba rendszeresen kijártunk a motorversenyekre, itthon is salakversenyre, cross versenyekre, gyorsasági versenyekre. Még egy időben szponzoráltam, és ilyen gyorsasági Simpson kupa versenyeket, úgyhogy ott voltam, de magam nem versenyeztem soha. Nagyon higgadt, nyugodt embernek tűnik, mindig ilyen volt? Gyerekkorában is? Nem. Tehát így, mikor így kell viselkedni, akkor vagyok ilyen. Egyébként sokat mozgó és mindig rohanó ember vagyok. Tehát mindig sietek, szaladok belül. Úgyhogy bárki jön velem, mindig mindenki csak utánam van. Sietős vagyok. Van mit csinálni? Igen, van mit csinálni, úgyhogy, de alapvető tulajdonságom az, hogy mindent csináljunk, gyerünk gyorsan, legyen kész, és jöjjön a következő feladat.